Vagy lehet inkább az ajtót rakom ki vele, aztán úgy legalább tudjuk, hogy hova kell jönni. Jó, nekem van 3 lazulit tömböm. Most héten még csináljunk a vasajtót. Hát ide leminek. Ha bár mondjuk az nem ártana meg. Nem Nem, mert ártana, a legalább fogjuk tudni, hogy mikor van nappal és mikor nem. Amúgy mindjárt lepadlózok, csak rendes kábesztonnal akarok lepadlózni. Ó, lazurit! Lazurit! Ennek mi baja van? Lazurit! Ó, lazurit! Nem tudom, hülye vagyok, mint tegnap este. Akkor lehet, hogy a következő Tegnap este hát lehet, lehet, hogy a következő részben akkor nem fogunk egyáltalán angolni. Továbbá és most sem nem angolok, szóval. Tehát majd biztos, hogy nem fogtam, mert én fogom futtatni a szerót. Nekem 8, de én amúgy most se laggolok. Én sem, szóval. Nekem mindegy, akármint, csak az a lényeg, hogy ne rangolj. Ó, Diamond! És ki van, Én csinálok lépcsőt. és azután még vége a világnak. Az is kurva jó. Kivilágítani már nem lehet volna eszed. Nem hát, hagyjál már, én most padlózok. Hát, Ja, ez... már innentől is már van egy olyan, akit elrapok egy fátyát. Amúgy, várjál. Nem, megcsinálom úgy, hogy te akartad, itt lesz egy lépcső. És várjál, mindjárt ezt megcsinálom. Kinek van sok fája? Hogy látom, itt van. Chestben van, ha minden igaz. 2, 3, 4, 5, 6, Mi a szabad ezt zombi? Jó, De akkor... ez igen, nagyon szeretsz kaszkadőrködni egyedül. Hallod, Reggel van! Ez az! de mégnek azon, igen, reggel van. Itt a ligba egy zombi. Akkor retkesek ezek valahogy jöttek. Én most padlózok csak. Ha én voltam Lazari tömbbe, mennyi az a tömbünk van? Lazori tömbünk. 18, azt hiszem, vagy mennyi? És mennyit kell szereznünk? Hogy? Hát, mert van az, azt hiszem, van egy olyan feladat is, hogy mennyi... Jó, igen, várjál. Csinálj 16 lapis lazúr. Srácok, egy lyukban van 6 creeper. Gyertek ide! Én most padlózok, nem érek meg. Hol vagy? Jézusom! Ugye mennyi creeper? Nem, szopassuk meg őket, hallod? Én megszopatom őket. Egyre kirobbantom a többit. Megy fölötted! Tudom. Azt tudom, hogy... Jaj, beleestem egy ligba. Senkinek sincsen fája. Ó, basszus. 1, 2, 3, 4, 5 creeper van a lyukban. Hol? Ott a... Hol? Azt Hát Lapis lazuri! hát most már... Egyik ütötte a többit. Nem jó. Belangultam. Hol van pedig? Csak te, mert én nem. Csak egy Enderman baszakodik már itt. Ja. Itt van, megtaláltam. Szedjetek fát. Azt akarnák, mert nekem kell a padlózáshoz. Jó, gyertek ide, a kaja még nálam Azt van. figyeld már! Hát lopja a földünket ez a kis köcsög komár. Ez pedofil. Lelöktem. Vigyázz! Úristen, vigyázz! Szerintem... Ott a, figyeld a, már masztizik. Ne, már megint elment. Itt van. Káó. Itt a másik. Ja, és majd találjuk egy végtál, csak nekte vagy. Másik. Mögötted egy másik. Megöltél. Már egy véggyöngyünk, jupi! Tudsz, hogy szerintem hozzám kerültek. A véggyöngy ott van lent. DJ Kiora megölt engem. Ha? Leszarom. Elbaszarok, öcsém. Én öltelek meg! Tényleg! Bocsánat, nem akartam, várjál, itt lesz egy. Belangultam, te miattad. Ha igen, igaz, valamerre, erre lehet a házunk. Nem tudom, itt lehet, vagy már. Nézd, itt a házunk, itt mi. Nem Van tőle. a búza. Hát Zoki, már csináljam a sajtót, mert ez Azt is lehetetlen. figyelj, Creeper támadni akar. Bement egy ligba. Egy ligba. Jó tette, csak nem minket idegesítsen. Anga. Hát ez meg hol lett? Amman, ha mindenki minden dolgokat csinál, én kivágom addig a fát akkor.
Ó, igen, Bakilici, azt én is ki akartam, csak nem Jó, volt egyben. kivágom én, Nem. mert már nekem semmi Jobb nincs, mert megöltél, akkor Na, kivágom. nem volt kedvem. Mert én le akarom padlózni a szép kis házunkat. Ha megölti engem, az itt kivágom meg Ire. a fát. Basszus. Nem fogadtál, hogy véletlen volt? Nem. Kikapcsol. Akkor így jártál. Itt valaki nagyon bányászik. Jaj! Jó. Adjak Ja. a fát. Én bányáztam jó sokat. Te egyre följebb kellene hozni az egészet, nem gondolod? Nem, várjál még. Még nem tudom, mit akarok. Mondjuk igazából én sem tudom. Már jobb. Senki nem tud semmit, csak de már neki dolgozik. Én kicsinálom a birkát addig. Nem Jó, tudom, hány perces ez a videó, de ezt nem tudom, mennyit fog fölvenni. Na, Addig hát van akarod. olyan, egyik fához nem kaptam egy facsemetét sem. De ez csúnya fa volt. az így szép, és akkor... Hát ezt nem így akartam. Okos fa, kaptam egy almát. De mondjuk ott szép most. Ha nem fog adni a facsemetét, akkor meg nem ezt szívtuk. Adni És? fog, egyet minimum adni fog. A másik fa semmit nem adott. Basszus. Ja, igen. Hol van a fa? Ott van Boriska, nem felmegyek érte. Nem kell, te maradj, az padlóz. Kinőtt a dzsungelfa. Sem fa. Nekem is kéne fa. Kinőtt egy Komolyan? dzsungelfa. Tényleg kinőtt. Ez Kivágom. mekkora lett? De Vagy már legközelebb négyet rakunk egymás mellé, aztán. Azt jó magas lett. Dzsungel, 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 dzsungel. Na, azért kaptam egy facsemetét, jól van. Hé, kopja Mindenből fám. kaptál egyet? Ebből le, Igen. a leddes fából. Na van. Ez nem Ah, jut ilyen kettő gyorsabban. facsemetét kaptam, az jó. Hát akkor ide Azt el mondom. is ültessük az egyiket, és ide a másikat. Nem ez, de. És össze is Jó, kivág. kész, kiütöttem az egészet. Most már csak facsemeteké. Arra kell várnunk. Gyere ide, akkor adj nekem még egyet. Boriska, azt egy kis tölgyfát. Basszus. Várjál már is, ó, basszus. De az még... Jó, annyit nem kell állítani. Adj egy blokkot. Hoppá. Tölgyfát létszi nekem is. Mindenki várjál. kaptam. Mennyi van nálad az áll? Egy. Akkor egy, kettő... Annyi bőven elég. Kösz. Oké. Én akkor megyek tovább padlózni. Hát, Hát, nem tudom, mit biztos, csináljak, hogy elég kivágtam a fát, jó van eddig. Kicsit csinálj. Például megcsinálom a vasajtónak a szarját, vagy mi a szart. Jó van. 3, 4, Itt hagyhatok egy fát, egy dzsungelfát, Itt. amit képzeltek. Itt hagytok egy szép fát. 13, 14. Jó, pont annyi 14, oké. Azt a szént még itt kiszedem. Oké, na. Ragd már le azt a homár. Valaki, please, még egy kevés kis tölgyfát. Tessék, itt van. Kösz. 1, 2, 3, 4. Pont jól kiszámoltad. Pont 6 Annyi volt összesen. Ö, Elfogyott az összes fány. van egy gomba is ki lehet nyitni a vasajtót, ugye? Igen. Akkor csináltuk nekem egy gombot, légy szíves. Aha, csak ahhoz kell kisütni egy darab kőt. Na tényleg. Kő. Berakom is. Ja, berakom. Ma beraktam. Tényleg, Dark, ugye neked kart kell, gyémánt kart. Igen. Szerintem nem egyet kell, hanem kettőt, nem? Mert hát kint is kell egy, meg ott is. Szóval égetetek ki minket egyet. képernyő. Hú, már sötét lett, megint sötét lett. Nem, a képernyőm lesz sötét. Nem, már este lett. Ja. Akkor fánk az ennyi volt. Tényleg, kinél van sapling? Nálam. Én már ütettem mindent. Akkor gyors, menj fel, az hozz le nekem egyet. Oké, miért kérsz? Miért kérsz? Tök mindegy, csak hozz egyet. Trópusi. De abból csak egy van. Akkor Hát abból nem baj, rendes hozz. fából. Rendes fa. Jó, az is, de eltűnt. Csak belagoltam, csak belagoltam. Oké, Viszont- valaki csinál nekem még egy gombot. Én most másra foglalkozok, bocs.
Mindjárt csinálok. Már mindegy, már csinálom. Kinek kell? Itt van, itt. Tessék, Már de kész a vasajtó, már kész van az ajtó, szóval Add ide, dobd ide nekem. odaadtam. be tudtak menni. Kivette ki? Adjátok oda a gombot, vagy csináljátok. Aj. Így. Ide rakjuk. Mondjuk belőle csinálhatnánk inkább izét. Boriska, ide gyere szépen, gyere. Ciszne. Boriska, hátra. Ide inkább izét csinálunk egy pressure plate-et. Mit adta nekem vaskardot? Mert neki már Azért, gondolom mert van csak gyémánt. csinálod azt mindig, hogy jönnek a mobok. Mit is Ilyen akartam? mob csalinak Várjál, elmehetsz. mit is akartam csinálni? Én nem tudom. Mondtam. Tényleg van 2 gombánk mindegyik féléből. Ja igen, már tudom mit kell. Aztán ne cseszünk, mert akkor lehet szaporítani, ha azt minden igaz. Igen, azt hagyjátok meg. Meg gondolom az is valami feladat lehet. Akkor csörköljek ezt ticket. Nem, nincs olyan fel. Ja de, várjál. 64 red gombát, tehát piros gombát kell összegyűjteni. Itt mi lesz? Hát itt csináltam egy torcsot, oda ki, hogy le... Segítsek? Már csak előre meg oldalra kell bővíteni, ilyen magas bőven elég. Nem is tudom, Jó. minek csináltam ekkorát. Ilyen maga... Ja, ide de akarsz... srácok, hova tettétek a gombot? Hol a gomb? Én sehova se raktam. Várj egy kicsit. Mindjárt megmutatom. Pressure plate inkább. Belülről legyen pressure plate, kívülről gomb legyen. Azt